Sziasztok! Lássuk, milyen tanácsüzenet érkezik mai napra. Milyen tanács, milyen üzenet érkezik. Jött egyszer a kelyhek apródja, a botok 10-es, és a világ. És pont erre gondoltam, amikor raktam ki a botok 10-est, hogy mennyi terhet cipelünk mostanában, jó lenne már befejezni ezt a tehercipelést, jó lenne már, hogyha le tudnánk rakni, és a világlapja is pont erre hívja fel a figyelmet, hogy épp eljött már az ideje annak, hogy szabaduljunk terheinktől. Talán az érmék apródjával lehet, hogy esetleg ha valami új dolgot hajlandók lennénk megtanulni, valami egészen apró, új, vagy nem is biztos, hogy apró, de mindenképpen valamilyen új energiát, új szint kellene az életünkbe behozni, ahhoz, hogy ezeket a terheket, amiket cipelünk, és gyakran nem is csak a miénket, hanem sokszor a mások terheit is cipelve, lerakjuk őket. Itt az ideje. A világ vár bennünket, és mi meg itt el vagyunk azzal foglalva, hogy terhet viszünk. Minek és kinek? Persze, amíg a gyerekek kicsik, addig muszáj azokat a terheket cipelni, de én azt tapasztalom, hogy nagyon sok esetben, amikor már a gyerekek felnőnek, a szülők akkor is úgy gondolják, hogy nekik még gondoskodni kell a felnőtt gyerekükről. Nem gondolom, hogy ez az életrendje, hogy felnőtt szülő a felnőtt gyerekéről gondoskodjon. Úgy látom, hogy ez csak az utóbbi 50 évben, 50-60 évben jött divatba, úgymond. Előtte, ha megnézzük a korábbi társadalmakat, akkor nem az volt, hogy a felnőtt gyerekről is gondoskodott a szülője, hanem mindenki élte tovább az életét is. És lehetséges például, hogy ezért vannak ezek a terhek. Ez csak egy példa volt arra, hogy milyen terheket viszünk magunkkal, akkor is, amikor már nem kellene. Ez például talán lehet egy ilyen. Talán lehet, hogy ezen érdemes elgondolkodni, és felülkerekedni a saját dolgainkon, mert mi van mögött? És akkor nekem most így jön ez a gondolat, hogy mi van mögött például, ha tovább viszem ezt a felnőtt gyerekről is gondoskodunk. Miért akarunk gondoskodni? Azért talán, mert még nem vagyunk hajlandók beismerni, hogy ő felnőtt? Azért talán, mert azt szeretnénk, hogy ő még mindig gyerek maradjon? Mert mi történik, hogyha beismerjük, hogyha ő felnőtt? Akkor el kell őt engedjük? És talán nem vagyunk képesek elengedni a felnőtt gyerekünket, azokat a személyeket, akikről már tudjuk, ésszel mindenképpen tudjuk, hogy már ő nem kellene az életünk része legyen, és nem akarjuk elengedni. Miért? Ezek a gondolatok jöttek most így elsőre, de lássuk, hogy kapunk ehhez a 3 laphoz még valamilyen kiegészítő információt, kapunk-e hozzájuk valamit, például az érmék apródjához milyen kiegészítő információt tudunk meg. Hát, igen, és a botok 10-eséhez. És a világhoz.
Ugye az érmékaprótjához kijött a szerelemlapja és az erő, a botok tízeséhez kijött a kereszt és a ház, és a világhoz kijött a kasza és a torony, és ezek nagyon megerősítik az alaplapoknak az értelmét, mert ugye a világlapjához kijött a kasza és a torony. A kaszával azt jelenti, hogy zárjuk le, vágjuk el egy helyzetet, egy olyan helyzetet, ami hát nem volt már egészséges a számunkra, mert a toronyba elzárkózni szoktunk, bebújni szoktunk, onnan, ha felmegyünk a torony tetejébe, akkor onnan a távol szoktuk kémlelni, de nem a jelenben élünk. Tehát mindenképpen az a lényege, hogyha bemegyünk a toronyba, akkor ki akarjuk magunkat rekeszteni a világ forgatagából, és bezárkózunk oda. És a kaszával azt mondják az információk, hogy ne tegyük ezt, mert ez már nem egészséges, fejezzük ezt be. Hogyha eddig így is működtünk, akkor fejezzük ezt be, és nem tudni, hogy melyik életterületre vonatkozik ez nálad éppen. Mindenkinek más életterület lehetséges, de ha te ide találtál, akkor biztos, hogy van az életedben olyan terület, ahol így működsz. A botok tízesére kijött a kereszt és a ház, és ez arról beszél, hogy ez valami olyan teher, amit le kellene pakolni, ami az alapjainkhoz tartozik, tehát ahhoz az alapokhoz, ami az életünket stabilizálja, az otthonunkat, a szokásainkat, a pénzügyeinket, de egy figyelmeztetést is érzek belőle, hogy ezzel a kereszttel leginkább, hogyha nem vagyunk hajlandók változtatni ezen az alapokon, vagy ehhez az alapokhoz való hozzáállásunkhoz. Például túlzottan ragaszkodunk egy házhoz, egy helyhez, egy munkahelyhez, pedig valahol mélyen belül tudjuk azt, hogy ez nem jó számunkra, akkor azt mondja ez a kereszt nekem, hogy ezt megváltoztatják a körülmények. Mindenképpen az univerzum, az égiek, ki mit akar gondolni. Ez azt jelenti nekem, hogy itt a terheket radd le kérlek önszántatból, ismerd fel kérlek önszántatból, mert ha nem teszed, akkor majd megteszik helyetted más. Ugye más lapokban a torony is ezt jelenti, hogyha nem akarsz te önszántatból változtatni az életeden, akkor majd jön az energiák változása, és akkor az majd összedönti. Úgyhogy észre sem veszed, hogy mi történik körülötted, egyszer csak ott állsz, és akkor nézel, és nem tudod, hogy mi van. És lehetséges, hogy ehhez az érzelmi életedben kell egy jelentős változást meglépned, megváltoztatni. Itt most a szerelemlapja, ugye ez azt is jelenti, hogy van, akinek a párkapcsolatában kell, vagy vannak ezek a stabilnak hitt beidegződések, és ott kell változtatni, de van, akinek csak úgy általában véve az érzelmi hozzáállásán, tehát az élethez való érzelmi hozzáállásán, és itt most én arra asszociáltam, így közben, ahogy mondom, hogy lehet, hogy a dolgokat mindig csak a negatív oldaláról látod. Például lehet, hogy nagyon jó
nagyon szép kirándulásokat, utazásokat, nyaralásokat élsz meg, de a hétköznapok, amikor nem nyaralsz, akkor az valami nagyon siralmas. Talán a munkahelyed miatt, talán a körülmények miatt, és elfelejtett például azt, hogy a nyaralás az milyen gyönyörű volt, és az egész életedet ez alapján ítéled meg, hogy a hétköznapjaid a szörnyűek. És ez a hozzáállás, hogy és akkor ezt a hétköznapjaid szörnyűek alapján az egész életedet szörnyűnek látod. És nagyon gyakran találkoztam ezzel, hogy ez így működik, és talán lehet, hogy ez az új változtatás, ez az új érzelmi változás lehet az, hogy értékeld a szép pillanatokat. És ha vannak olyan helyzetek, amikben meg nagyon rosszul érzed magadat, akkor azt tényleg azt távolítsd el, vagy változtass azon is. Vagy változtass a szemléletmódodon azzal kapcsolatban. Miért érzed azt, hogy például a hétköznapjaid szörnyűek? Miért van az, hogy a rohanás? Miután rohansz? Értem, hogy fel van gyorsulva a világunk. Esetleg a pénz után rohansz, hogy minél több legyen? Esetleg azután rohansz, hogy még több nyaralásra fussa? Esetleg csak a szomszédnak, a barátnődnek, a bármelyik ismerősödnek akarsz villantani? Hogy neked ez is sikerült? És megéri? Talán ezek a terhek. Lehet, hogy erre vonatkozik a mai tanács, hogy ezeket a fölösleges dolgokat pakoljuk ki az életünkből. De előtte mondjuk fel kell ismerni, hogy azok tényleg fölöslegesek, hogy tényleg kinek akarunk mi megfelelni, és miért. Köszönöm, ha itt voltál, megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és nagyon sok erőt kívánok a medvelapjával ahhoz, hogy szembe mer nézni ezekkel a kérdésekkel, és utána megismert lépni, mert biztos vagyok benne, hogy utána is sokkal-sokkal szebb életszakasz indul az életedben. Sziasztok!